Ezen a héten még így hajthat be egy személygépkocsi a kórház főbejáratán. Hétfőtől viszont ezt a gombot kell majd megnyomni. Egy gép ad ki parkolójegyet az autósnak. Már felszerelték az új jegykiadó automatákat, amelyekben rendszámfelismerő is van, így rögzítik az érkezés időpontját. Távozáskor a díjfizetőgépnél kell a parkolásért fizetni, ezután kihajthat a kapun a látogató. Úgy tervezzük, hogy lesz egy rövid beüzemelési időszak, és utána, amikor már a rendszer biztonságosan működik, onnantól kezdve ez már élesben fog majd működni. A rendkívüli sürgősségi ellátást igénylő betegeknek és a rokkant kártyával rendelkezőknek ezután is díjmentes marad a behajtás és a parkolás, nekik nem kell az új rendszert használni. Jelezzék azt, hogy ők rokkant kártyával az ingyenes behajtásra jogosultak, jelezzék a kortársnak, és ő egy nyomtatott vonalkódos jegyet fog majd nekik adni. Két külön zónát alakítanak ki a parkolóautóknak. Az első részen a betegek és a látogatók állhatnak meg, a kettes zóna a dolgozóké. De ha van szabad hely, ide is bárki parkolhat. Az új rendszer miatt hétfőtől csak a főbejáraton lehet távozni az autósoknak.